Sziasztok! December 12-én tartjuk a Kulturflipper 4. estjét. A témánk ezúttal a nagy riválisok lesznek. És van egy közös olvasmányunk, ez az Elfújta a szél lesz, és én egy nagyon régi példányt hoztam. Katának egy újabb van, úgyhogy ebben a videóban erről fogunk beszélni, kinek milyen élmény volt, és hogyan kapcsolódik a téma majd a december 12-i esthez. De akkor az első kérdés, Kata, azt neked tenném föl, hogy tudom, hogy ahogy én is, sok év után olvasod újra ezt a könyvet, hogy mire emlékeztél, és ahhoz képest milyen ez a friss olvasmányélményed? Szerintem sokakhoz hasonlóan, tínédzserként találkoztam a történettel. 12-13 éves lehettem, amikor először, és ezzel a kiadással, amit te is az öletben tartasz, ezzel találkoztam. És ott, ami megmaradt bennem, vagy abból az olvasás élményből, az az, hogy egy darabig így nagyon húzott. Aztán emlékszem, hogy volt egy törés, amikor belefásultam és meguntam, majd kb. Dacból úgy döntöttem, hogy ezt azért mégse lehet a felénél abba hagyni, és akkor megint így egy pár ülés alatt sikerült elolvasni, és ami megmaradt benne, az igazából a lendülete a főszereplőnknek. Az akarás, meg az akarnokság, tehát az akarás pozitív és negatív értelemben is, ahogy ezen az enyém az most 1200 oldalnyi talán, de több mint 1000 oldalon keresztül végigvonul, és amit képvisel. És benne van az is, és ez a tínédzserkori énemnek a megélése, az értetlenség is kicsit, hogy mi az ő baja, hogy miért nem vesz észre helyzeteket, hogy mi a baja Melanie-val, hogy miért van oda az Ashleyért, tehát hogy nem értem azt a dühöt és azokat az energiákat, amiket úgy megmozdulnak benne, hogy mégis mi a baja. Tehát a Scarlettről van szó. Itt a Scarlettről, igen, a Scarlett O'Hara-ról van szó. És a nagy riválisok témájához szerintem az ő figurája nagyon erősen csatolható. Ugye alapvetően azt gondolom, hogy mindenki ismeri ezt a könyvet, de aki esetleg mégse, akkor mondjuk el, hogy ugye az amerikai polgárháború idején játszódik, előtte nem sokkal kezdődik a történet, a délen járunk, egy rabszolgatartó, földbirtokos család sarjáról van szó, ő ugye Scarlett O'Hara, a társaság középpontja, egy elkényeztetett lány, és maga a történet azt követi végig, tulajdonképpen az ő fejlődés történetét, hogy a háború kirobbanásával, illetve az északiak, ugye az északiak győzelme után ő hogyan, dacolva minden szabállyal, hogyan próbálja magát és a családját megmenteni. Tehát én nagyon, tényleg egy ilyen Twitter üzenetben kéne megfogalmazni, valószínűleg ilyesmi lenne, és ezen belül pedig rengeteg téma is van. Kicsit szerintem arról beszéljünk, hogy ugye ez egy elképesztően népszerű mű, egy olyan adatot találtam, hogy világszerte 30 millió példányt adtak el belőle. És hogy az USA-ba a Biblia után a második legolvasottabb, legnépszerűbb kötet, úgyhogy tényleg 1000 valahány oldalas az eredeti. Igen, ráadásul egyébként nekem, most amikor felkészültünk erre a beszélgetésre, meg az esélyt, ott teszem, hogy ez a példány, ami nálam van, ez egy 86-os, ezt olvasta az anyám, ezt olvastam én, olvasta a húgom és a lányom is. Csak azért mondom, hogy ez azért minden generációban meg tud szólítani embereket, és hát arról nem is beszélve, hogy készült róla egy borzasztóan népszerű film, készült belőle, és ami szintén nagyban hozzájárult a népszerűségéhez, tehát van ez a csomag, és van egy olyan csomag, ami arról szól, hogy hát ez egy elég problémás könyv, így a mából tekintve, részint ahogy a rabszolgaságot ábrázolja, ugye a DL szempontjából mutatja be, tehát tulajdonképpen, hogyha ezt a könyvet olvassuk, akkor lehet egy olyan benyomásunk, hogy a délen
a fekete rabszolgák így dalolva szedték a gyapotot, és esténként örömmel vették körbe a jóságos földesúrnak a feleségét, aki meggyógyította a kisgyermekeket, és tulajdonképpen nem történt semmi. Érdekes amúgy, hogy ugye egyszer szóba került Tamás bátya kunyhója, mint tulajdonképpen ellenpárja is lehetne ennek a könyvnek, de ugye ott Scarlettnek ugye az órára koppintanak, hogy az egy hivatkozási pont, hogy bántak a rabszolgákkal, amit ő ugye hevesen visszautasít, és egyébként nekem, ami ugye az újraolvasáskor most meglepő volt, hogy ugye van egy jelenet, amelyben, amit talán mi nem is látunk, csak elbeszélésekből tudunk, amikor a Scarlett második férje nagyon súlyosan megsebesül, és ugye idén lehet, hogy volt ez a jelenet, és az újraolvasáskor realizálódott bennem, hogy ezek a férfiak a Ku Klux Klannak voltak a tagjai, ami úgy van ábrázolva, mint egy ilyen fiúklub, akik így időnként összegyűlnek, és akkor így törik a fejüket dolgokon, meg néha tettek, mezére lépnek. Szóval ez számomra így most így meglepő volt, tehát én is kb. Akkor olvastam ilyen tínédzserként, és szerintem azóta nem vettem elő, szóval így azért teljesen másra rezonál most már szerintem az ember, hogy egy csomó történelmi tudása is van. Mindenesetre Amerikában azért amellett, hogy nagyon népszerű könyv a mai napig, de azért nagyon sokan vitatják, egyetemeken vitatkoznak róla, szóval tehát még mindig azért gerjesz gondolatokat, mondjuk így. Egy szempontot nem említettél, ami nagyon-nagyon fontos, így a témáját illetően, és ezt most azért ismerem ilyen bátran behozni, mert az én könyvem elejére ez rá is van írva, hogy minden idők legnagyobb szerelmes regénye. Ugyanis hát ebben a történetben azon kívül, hogy ott a háború, mint körülmény, ami igazából megmutatja azt, hogy a különféle értékek a képviselete, vagy a bennük való hit és a hit elvesztése, vagy magának az értéknek az elvesztése, vagy amit értékesnek vélünk, annak az elvesztése az hogyan alakítja az emberek életét, és hogyan küzdenek meg egy ilyen típusú válsággal, de hát benne van rengeteg olyan szenvedély, és ugye Scarlettnek a tüzét az ez adja az első fejezetekbe, és aztán ahogy nő föl, rájön, hogy hát neki itt azért más feladata is van, nem csak az, hogy a szíve választottját azt megszerezze magának, de hogy hát itt azért van jó pár szerelem is. Sokszög. Igen, rengeteg sokszög, de hogy hát itt is azért nagyon erősen megmutatkozik a rivalizálás, amely miatt ugye a témánkhoz is ezt a kötetet választottuk. Szeretném, hogy kicsit beszéljünk erről, mert annyi ellentétpár van. Most tényleg, hogyha csak a történelmét nézzük, ez az észak-dél, ez aztán abszolút végigvonul az egész regényen, de beszéljünk kicsit arról, hogy az egyes szereplők között kik a nagy riválisok, hogy mondasz egyet, ami neked így kedvenc, vagy megmaradt, vagy valami fontos. Nekem a nyilvánvaló, vagy a legegyértelműbb páros, az egy Scarlett O'Hara és Melanie Hamilton. Melanie Scarlett szerelmének, Ashleynek lesz a felesége, ez igazából már egy nagyon régóta, és a sógornője, igen, egy nagyon régóta elrendezett, tehát tudva levő volt, senki nem lepődött meg azon, hogy Ashley Melanie-t választja, aki különben unokatestvér, rokon, jó családból való, és hát ugye a birtok és a vagyon egyben tartása véget, ez fontos is, és a Scarlett dühében hozzám Melanie bátyjához, Charleshoz, vagy Charliehoz, és 2 hónap után meg is özvegyül, de azért még előtte megfogan az első gyermeke, a fia. Tehát, hogy köztük van egy rivalizálás, ami igazából Scarlettben él, és őt hajtja és fűti, ugyanis egyszerűen nem érti, hogy választhatja bárki is Melanie-t feleségként helyette, nem érti Ashleynek az érdeklődési körét sem, tehát sem az olvasás, sem a kulturális érdeklődést, sem a hosszú filozofálgató beszélgetésekre való hajlandóságát, se semmit, hanem ő annyit érzékel, hogy hát itt van ő, aki a környék, sőt az egész állam legcsinosabb és legszebb lánya, minden ujjára akad.
több kérő is, és hogy a csodába lehet, hogy nem ő az, akit Ashley választ, holott bár bevallja, de a vonzalom az meg lenne iránta. Úgyhogy nekem ők az első, akik így a leglátványosabban kirajzolódnak, de aztán majd még, ha megyünk tovább a történetbe, akkor cizellálunk, de most mondjad te. Erre kapcsolódnék rá, amit mondtál, mert ráadásul az ő figurájukban két nőtípus kerül egymással szemben. Ugye egyrészt Melanie, ez a klasszikus déli szépség, és a déli hagyományos közösségnek a megtestesítője. Tehát így a hagyományos női értékekre gondolok elsősorban, az anya szerep, a feleség szerep, tehát ezt mindezt 100%-osan hozza. És akkor vele szemben van ugye Scarlett, aki eleve egy lázadó alkat, miközben egész életében arra törekszik, hogy az anyához hasonlítson, aki inkább Melanie-val hozható párba, tehát egy ilyen, azt hiszem Ellen O'Hara, aki tényleg egy ilyen nagyasszony, a környék egyik ilyen nagyasszonya, azt lehet tudni, hogy nem egy szerelmi házasságot kötött, mert ő reménytelenül szerelmes volt talán egy rokonába, a család nem engedte, és ezért hozzáment az ír Gerald O'Harahoz, és egyébként, hogyha már rivalizálásról beszélünk, az is annyira szép, hogy ezek a különböző világok hogy találkoznak, hogy jön a nincstelen ír bevándorló, akiről tudni lehet, hogy Írországban üldözik, mert valamit vétett a törvény ellen, kijön Amerikába egy fillér nélkül, majd meggazdagszik olyannyira, hogy a helyi abszolút a top helyre kerül a helyi közösségbe, és elveszi a környékbeli szintén egy jó családból származó lányt, és tulajdonképpen a kettőjük világa csap össze Scarlettben, és nekem az ő figurája azért nagyon érdekes, mert ő hozza azt mondjuk, hogy egy vállalkozó, szellemű, vagány, a szabályokat semmibe vevő, és néha az erkölcsi szabályokat is semmibe vevő figurát, aki aztán lehetővé teszi, tehát nem csak a maga túlélését teszi lehetővé, hanem a családját is. És szerintem a Melanie Scarlett páros itt nagyon érdekes, meg izgalmas ilyen összecsattanásokat hoz, miközben egyetértek azzal, hogy ez a rivalizálás Scarlett fejében létezik, miután Melanie testvérként tekint Scarlettre, mindvégig. Igen. És akkor a másik, ez a régi világ, új világ, vagy hogy ez a vállalkozó szellem, ez kiben hogyan jelenik meg, vagy az alkalmazkodás képessége, az ugye ott van a két férfi karakterünkben is, a szerelmek tárgyaiban, ugye Red Butlerben, aki bár jó családból való, de elkövetett valami olyan botrányos, hát most nem tudom, hogy tehát egy botrányos szituációba keveredett, ugye nem tudunk erről részleteket, csak annyit, hogy elvitt kocsikázni egy hölgyet kettesben, ugye ezt már megbeszéltük számtalan más beszélgetésnél is, hogy ilyet nem csinálunk akkor, hogyha a hölgy az nem a feleségünk, vagy nem a rokonunk, mármint szoros rokonunk, vagy esetleg a mennyasszonyunk, és hát csak reggelre keveredtek elő, azt mondván, hogy egy baleset érte a kocsit, és ki tudja, mi történt ezen a kocsi úton. És ebből akkora nagy botrány kerekedett Charlestonba, ahova Red Butler családja való, hogy hát az apja kitagadta, semmi, tehát minden kontaktot megszüntettek vele, egy család sem vette jó néven az ő társaságát, tehát hogy ő akkor neki ment a világnak, hogy megcsinálja a maga szerencséjét. És akkor itt ez az ember, aki az legelejétől kezdve elmondja, és folyamatosan beleáll minden ilyen lufifújásba, és úgy tűnik, hogy kifigurázza azokat a hősies eszméket, amit a lelkes déli ifjak vallanak, hogyha majd háborúba mennek, akkor 2 pillanat alatt leverik a jenkiket, mert hát kik a jenkik, csak a pénz hajtja őket, de nincs mögöttük az a tartás és az eszme, ami délt különbé teszi. És aztán ő az, aki Scarlettet is elkezdi bújtogatni arra, hogy hát
aki szépen ültet, ez csak a látszat, és magára erőltet olyan viselkedési formákat, amik a természetétől teljesen idegenek, ami mondjuk Melanie-nak a sajátja, és hát ezt behozhattuk volna a házasság témához is, akár ezt a könyvet, hogy milyennek kell lennie egy lánynak, milyen egy igazi déli urinő. Egyébként szerintem ez egyik nagy kulcskérdése a regénynek, hogy úrhölgye, vagy urihölgye, vagy urinője Scarlett. Nem, hát ez ki van mondva az elején, hogy nem. Miközben másra se vágyik. Hogy olyan legyen, mint az anyja, de hát hogyha olyan, mint az anyja, és úgy viselkedik, mint Melanie, akkor az első csapás után ott marad, mert hogy az a fajta talpra esettség, meg fittyethányás másoknak a véleményére, és ez a gátlástalanság, ahogy fenn akarok maradni a víz felszínén ösztön életbe lép, vagy amit életbe léptett nála, tehát hogy enélkül nem boldogulna. És akkor itt jön ugye Ashley is a képbe, aki szintén a régi világ, aki ugyan nem hisz a háborúba, és pontosan tudja azt, hogy eleve egy vesztes csatának mennek neki, viszont számára az a déli kényelem, amit a jó hírű, több generáció óta nagy vagyonnal bíró, gyapott termelő famíliaként megteremtettek maguknak, és az a békesség, amiben élnek, ez számára fontos, és miközben tisztában van azzal, hogy bárha ők nyerik a háborút, akkor sem lenne minden olyan, mint a régi, ő bár nem hal meg a háborúban, de igazából meghal ebben a háborúban. Nem találja a helyét és teljesen életképtelen lesz az új rendben, vagy az új helyzetben. Egyébként ez a könyv annyira szépen reflektál arra, amit a kultúrflippernek nagyon sok esén beszéltünk, hogy mondjuk évszázadokon át mit szabadott egy nőnek. És például, amikor a túlélésről beszélünk, például süteményt sütni, szabad, és azt árusítani, az nőként szabadott egy úrinőnek. Vagy vakulásig hímezni a kendőket, az szabadott, még akkor is, ha pont az ilyen halásra volt elég, de mondjuk fűrészmalmot vezetni, és mondjuk egyedül kocsikázni a fűrészmalomhoz, az nagyon nem. És akkor itt tulajdonképpen ezek a folyamatos szabályszegések, meg határátlépések vannak a regényben, ami szerintem ebből a szempontból szintén izgalmas olvasmánnyát teszi. Nekem különben ebből rajzolódott ki, tehát a legnagyobb rivalizálásnak a ténye, hogy hát amivel, tehát a Scarlett igazából a világgal van versenyben, vagy a világgal van ütközésben, mert mindaz, amit rá akarnak kényszeríteni, és amiben ő is igyekszik magát beszuszakolni, tehát tényleg le van írva az elején, hogy azokkal a tanácsokkal látják el az anyja is, a dajkája is, hogy hallgasson, mosolyogjon, a férfiak nem szeretik, ha a nőnek esze van, nem szeretik, ha étvágya van, majd a férhez megy, akkor lehet jó ízűen társaságba is, de addig, mint a madárka, mert hogy nem szeretik a férfiak a jó étvágyú, nagybendőjű nőket, túl virgonc, túl életre való, túl minden, és akkor ott, amikor bejön az, hogy ő 17 évesen anya lesz plusz özvegy, ami onnantól kezdve azt jelenti, hogy fekete ruhába vagy sötét ruhába, de mondjuk egy 1,5-2 évig illene fekete ruhába, nem mennie sehova, tehát társaságba sem mehet. Tehát az aztán tényleg egy ilyen törés, hogy még el is van zárva a világtól, nem hogy szemlélője nem lehet, és akkor ott egy társaságban a sarokba, hanem el van tőle zárva, és itt jön be ugye az a váltás, amire Red buzdítja, hogy akkor ne foglalkozzon vele, hogy mit mondanak. Eszembe jutott valami, és ezért előre elnézést kérek az elfújt a szél rajongóktól, de hogyha kellene egy tehát páros kellene keresnem a könyvben, akik nagyon hasonlóan élik az életüket, miközben a hátterük és a habit, és egy csomó minden teljesen más, ahogy az egyik mondjuk Scarlett lenne, mindazért, amiket elmondtunk, tehát, hogy ő az, aki önállóan a lábára áll, és a férje vélemény és az egész közösség véleményére fittyet hányva tulajdonképpen megteremti a betevőt az egész család számára. És ott van a Red Butler által is támogatott Madame, hogy is hívják? Nem Bell, de valami ilyesmire van, nem fog eszembe jutni, aki a közösség teljes
tehát a közösség teljes megvetése sújtja ezt a nőt, hiszen nagyon jól tudják, hogy egy örömlányokat dolgoztat, tehát egy nyilvános házat vezet. Az egyetlen Melanie, aki meglátja benne a jót, és ráadásul amikor ugye arra kerül a sor, akkor ez a madame az, aki azonnal a déli férfiak megsegítésére siet, de ettől függetlenül ugye a társaság egy ilyen, mint egy leprás úgy kezeli, de mégis ő az, aki szintén az a nő típus ebben a regényben, aki a saját lábára állva, a saját szabályai szerint hát mondjuk így visz egy üzletet, most bármit is gondolunk erről, de nekem még olvasás közben ez jutott eszembe, hogy miközben Scarlett szintén megveti ezt a nőt, de közben ebben a figurában valahogy érzek valami hasonlatosságot, tehát ez a saját erejére támaszkodó, csak magára számítható nő mindkettőjük alakjában valahogy megjelenik. Hát mert mindketten rendszeren kívüliek. Biztos, igazából. Tehát, hogy nem tartják be azokat a szabályokat, amiket be kellene tartaniuk, amit így elvárnak tőlük, csak az egyiknek még ott van a jó neve, meg a házassága, meg a rangja. És csomószor ezért bocsátanak meg neki nagyon sok mindent. Meg a pénze, hogy hát nem mondhatunk nemet. Tehát az első, amikor így nyilvánosan ugye kivívja az ellenszenvet, vagy a felhördülést, az az, amikor az őzőgyi ruhájában táncra perdül a Red Butlerrel, ami meg egy ilyen licitnek, egy jótékonysági licitnek az eredményét. Red Butler azt pontosan tudja, hogy Scarlett nagyon szeretne táncolni, és egy akkora összeget ajánl fel ezért a táncért a fronton harcoló katonáink támogatása érdekében, hogy hát jó, hát végül is szép az ügy, miért ne táncoljon az asszonyka, de hogy igen, ott a pénz az nagyon meghatározó, meg hát az a társadalmi rang, amit ő azért szerzett magának, miközben meg, és akkor itt is egy ilyen ellentétpár bontakozik ki, egy olyan városba járunk, amiről Atlantába érkezve, meg is tudjuk, hogy Scarlettel egyidős. Tehát neki ezért is fontos annyira ez a város, hogy egy ilyen nagyon fiatal, tényleg a háborús, nem is tudom mi ez, tehát a háborús idők azok, amik annyira felduzzasztják az iparát, a kereskedelmét, a méretét úgy megnövelik, hogy abból egy nagyváros lesz aztán, de hogy egy fiatal és egy ilyen gyökerek nélküli városról beszélhetünk, tehát nem olyan, mint Savannah vagy Charleston, a másik két nagyvárosa ennek az államnak, ahol meg már ilyen több 100 éve, igen, most már lehet azt mondani, hogy több 100 éve, de hogy azért mégis több generáció alakította ki a rendet, és tartja azt így, tartatja tiszteletben. A könyvet tekintve szerintem rivalizálásra számos példát találunk, ha most csak arra gondolok, hogy Scarlett kezért hány fiatal férfi versenget, vagy az, hogy Scarlett és a lánytestvérei között miféle rivalizálás alakult ki, viszont arra kíváncsi lennék, hogy szerinted ugye szóba került a Red Butler, és az ő klasszikus ellenpárja Ashley, viszont Scarlett és Red Butler között te látsz-e bármiféle rivalizálást, bármiféle értelemben? Mert nekem ők ketten kicsit ilyen ettőről fakadó figurák, valahogy mindegyik azért így emeli a másikat, vagy így imponálni akar tudat alatt a másiknak. Lehet, hogy ebben nem jó szó az ő viszonyukra a rivalizálás, de az ő dinamikájuk annyira meghatározó a regényben, hogy szerinted ebben van-e valami? Hát az, hogy folyamatosan hergelik és piszkálják a másikat, abban van, nem? Tehát, hogyha úgy nézünk a rivalizálásra, mint valami, ami motivál. Ez egy tök fontos gondolat, hogy nem feltétlenül csak az ellenségeskedés. Igen, ami egy ilyen, tehát ringben tart. Olyan szempontból szerintem mindenképpen fontos katalizátorai egymásnak, vagy legalábbis a Scarlettnek biztos, hogy ered egy nagyon-nagyon fontos katalizátor, hogy itt Daphne beleálljon
helyzetekbe, és hát ezzel ugye bosszantja is, vagy hát ez az, amivel úgy nem tud. Hát meg az a pénzkeresés, nem? Tehát a pénz ugye egy előbiztonság. Tehát ugye itt az a nagyon fontos, hogy azért kell, hogy újra vagyona legyen, hogy biztonságban tudhassa magát és a szeretteit, és soha többé ne éhezzenek, soha többé ne érezze magát kiszolgáltatottnak, és ehhez ugye vagyont kell ismét teremteni, amit egyébként Red Bartlett nyilván segít is, de én is érzek kicsit ez majd én megmutatom nektek attitűdöt a regényben. Szóval azt gondolom, hogy összességében a rivalizálásra számos jó példát is találunk, viszont a december 12-i este nem csak az Elfújt a szélről fogunk beszélni, hanem a tervünk az, hogy több egyéb művet is meg fogunk idézni, úgyhogy sok szeretettel várunk mindenkit, még van időtök, olvassátok el a regényt, de hogyha addig nem juttok el, ez se tartson benneteket vissza, mert ez nem előfeltétele az esten való részvételnek. Mi biztosan ott leszünk, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sok szempontból ki fogjuk vesézni ezt a művet, úgyhogy várunk titeket is sok szeretettel. Sziasztok! Sziasztok!